Hogy bármit megvehess, pénz és hatalom, hogy bármit megvehess.
mint a mennyben, úgy a földön is. Minden, ami kenyerünket, add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk érkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Yeah, that's right.
Sőt, azt is hallottam, hogy a rózsaszínt is elmondják minden nap. Rendel Józsi bácsi pedig a fiainak, amik kicsik voltak, olyan történeteket mesél, mint értette Fatimában három kisgyermekük, ami a gyerekek egyik kedvence. Igen, tessék! Valóban rendkívüli család, amikor még mi is Szombathelyen laktunk. Emlékszem, a háború idején a Julianna néni annyit segített nekünk, pedig neki is alig volt miből. Ma is mindenkihez van egy kedves szava. Nagyon szeretjük őt a tenni. A Brenner Józsi, a Brenner bácsinak az anyukája pedig azért imádkozott, hogy a fiában pap legyen. De nem lett. Viszont mind a három lakája a papi hivatást választotta. Na hát, én ezt nem is tudtam. Mind a három nap le. És erre a szülők nagyon büszkék is, nagyon hálásak a Jóistennek. Az édesapja mindig büszkén mondja, hogy mind a három fia papja. Pedig bátor dolog ilyenről beszélni. És amikor a Brenner Pécs gimnazisták voltak még Pécsek, a Ciszterci gimnáziumban, mind a hárman vastagbetűs tanulók voltak. Mi az a vastagbetűs tanuló? Azoknak a diákoknak, akik mindenből színjelesek voltak, az évkönyvben vastagbetűvel írták. Azzal jelezték őket, hogy milyen kiváló tanulók. Én még azt is hallottam, hogy a mi a plébánosunkban van, hogy csak franciául beszéljen. Kozma Ferenc anyám? Igen, mindjárt olyan folyékonyan beszélek franciául, mint magyar. De meg már túl folyékonyan beszélsz magyar. De meg én folyékonyan sosem jöttem haza. Ez hogy szakadta? Indulás haza. Elég a veszekedésből. Köszönöm, Évi tér. És akkor megkérhetják, hogy a zöcsikét átvigyeljük majd a... Persze. Isten áldjon. Csak értek nyugodtan, bízzátok csak mi kéne. Köszönöm, jó. Thank you.
Igaz.
Azokat a prédikációit szeretem a legjobban, amikor arról beszél, hogy mindent köszönjük meg a Jó Istennek. Hogy köszönjük meg mindent a Jó Istennek, mint ma is. Azokat a szerző szíveit én is nagyon szeretem, de nekem azok a kedvenceim, amikor a szűzanyának, így édesanyának vezető. Érdekes, nekem mindegyik prédikációja nem tetszik. Az evangéliumot is úgy magyarázza el, hogy mindenki megérti. Képzeljétek el, múlt héten szegény férjem beteg, nem tudott eljönni a megtartóval. És amikor hazaértem, elmeséltem neki, hogy miről beszélt az anya. Csodálkozott nézett rá a szemekkel, azt mondta, úgy mondtam el, mintha egy könyvből olvastam volna. Hát, az látszik is, hogy komolyan készül a prédikációira. Nagyon jól összeszedi, hogy miről is szeretne nekünk beszélni. Komolyan gondolja, hogy az ige hirdetés fontos dolog. És sőt, nem úgy van, mint ahogy szokták mondani, hogy vizet prédikál, de bort iszik, hanem amit mond, azt ő úgy is teszi. És képzeljétek, a két kezünkkel gyorsan fél. A múltkor láttam magyar lapot a templomi képviselőnél. Hú, igen, és John is jó nála. Olyan jó útra valókat van. Én amikor John nála mindig úgy érzem, hogy a belém állt, mintha olvasna a lelkiismeretben. Az már igaz, hogy is mondja, bizonyos értelemben szigorúan nyugodtak, nagyon alapos. Segítés útmutatást ad. Én a gyónás után mindig úgy érzem, mintha megtisztulnék, amikor felvetődsz. Egyre több fiatal jár hozzá, de egyre többen jönnek a templomba is. Igen, a lányom mondta, hogy a mi tanulára is egyre többen jönnek. Az én fiam is nagyon szereti a tanulára. De különösen azt látszik neki, hogy még focizik is velünk. A lányom is mondta, nem hiszem, hogy csak a fiú, de nem, a lányom is beáll. És a kirándulások, bár csak én is mehetnék, tudjátok, hogy ma is mennek? A Rába partjára, csak mellettem annyi házkörői munkára, én is elmennék velük. Bírnálos lehet, miért nem? És beállnám a számlámborúba is? Na, azt azért nem, de a szalonna sütésbe szívesen visszmennék. Hú, a szalonnál és a sütés mögött eszembe, nekem sietnem kell haza. Isten áldjon meg!
Elpásnő! Ken ezt a fackot már? Halló, központ! Na végre! Elpásnő! Kapcsolja nekem sürgősen a szombathelyi püspökséget! Ide figyeljen, Kovács püspök úr! Gondolom, tudja már, hogy miért hitta. Remélem, jó messzire elhelyezte már azt a kis mitugrász nyikhaj papocskáját. Nem! Tehát akkor nem teljesítették a követeléseinket. Thank you.
Jó, hogy mondja Márcsinél,
mise után valahogy, hogy is mondjam, megúszik az ember. Én ma tisztára úgy éreztem, mintha ő maga is ott lenne az utolsó vacsora tervében. Annyira átéltem azt, amit csinálni. Olyan átszelemre emelte fel a Szent Ostyán. És ha beszélek, olyan megváltóan tud végigjárni. Emlékszem még a halottaknak a beszédére is, amikor is egy tanúságos történetet mesélt el egy bizonyos kapcsolat barnáról, aki annyi minden megakadt a parítani, de semmi nem sikerült neki. Mintha arra célzott volna, hogy vigyázzunk, mert a földi élet véges, és olyan kulcsokat gyűjtsünk, amit nem vesztett el. Ne az anyagiakra, hanem a lelkiekre. Mit akarsz itt megyél? Menj ide! Ne avatkozz meg a férjünknek utána! Milyen igaz? Te ne haragudjatok, én megyek, nagyon fáradtam. A templomban nem is éreztem, hogy milyen ideg van. Pedig nem, és nincs fűtés, biztosan belehetünk. Hát ez jó, hogy vajon megkapták-e a karácsonyfát?
Megérkezett a levelem. Nagyon hiányoznak a testvéreim is. Világot,